Kányádi Sándor. Volt egyszer egy varga. Volt egyszer egy varga, csak az nem volt sajna, miből rámás csizmát vart volna a varga. Volt egy gőrbetűje, abba cérna fűzve, sodrott, szurkos cérna volt fűzve a tűbe. Éles kése metsző, kalapácsa kettő, háromlábú széke, mindenkinek tetsző. Szegzős varró árja, kattafa és sámfa, kicsis nagy, egy szóval mindenféle lábra. Térdig érő asztal, tele ezzel, azzal, jófajta csirizzel, suvickkal, ragaccsal, bőrköténye, skajla, pödrött végű bajsza, mindene volt, mitől varga lesz a varga. Csupán bőrje, s talpja nem volt neki sajna, márpedig anélkül nem varga a varga. S hiába lett volna bőrje, no meg talpja, ha nem volt, akinek rámás csizmát volna. Gondolt egyet, s tett az egészre egy foltot, kidobta a csirizt, becsukta a boltot.